Zoli fián, ezt nem hiszem fel, hogy van ez? Mi van, Grisha? Ha megfullad, basszátok meg, ez elfullad. Ez nagy ötlet volt, ez nem volt, hogy de jó van. Látod? Béla bácsi megmondta. A csiki párduc. Grisha! Aladár! Maguknál van ilyen otthon? Ilyen. Meg ilyen. Ilyen van maguknál otthon? Meg olyan. Meg olyan. Ilyen. Van ilyen otthon? Meg olyan. Meg ilyen. Ilyen hohányok vannak maguknál otthon? Sehol. Sehol. Csak itt. Grisha! Mosolyt! Volj. Volj! Itt van Moby Dick. Még egyszer! Nem lehet. Na! Tiltja vallás. Jöjj ide te aztán! Vagy egy paraszt. Tiltja a vallásom, azt mondja. Nyomjad, Grisha, nyomjad! Nyomjad! Júj! Ez a...